hogy minden pillanatban észre sajt és határoltam, újságírótól szeretnék kérdezni, hogy a Demokrata Koalíció 2014-es választási programjában szerepel az elszámoltatás. Gondolok itt a politikus bűnözők elszámoltására, például a privatizációs szerződések felülvizsgálatára, mondjuk a 90-es évek végén a Magyar Alumíniumban felszámolták, a Motin ZRT, MAL ZRT, Inotai Alumínium, és ezekből a dolgokból több száz milliárdos kárért a Magyarországot, és ezek felülvizsgálatát tervezi a DK. Altus RT. Igen, nem. Nagyon jó, amikor így megkérdeznek, majd akkor izgalmas aztán beszélgetés. Gyorsan válaszolok a... Hát igazából 3 kérdésem az összefogásra vonatkozó megjegyzés azért. Ami a kodex kérdését illeti, egy fontos kérdés. Nem biztos, hogy mindenki tudja, a kérdés nyilván lényegében arra vonatkozott, hogy elszámoltatnám-e én önmagamat. Meg alumíniumiparról beszél, meg motivról beszél, akkor róla beszél, akkor de ez egy fontos ügy. Nincsen több joga a miniszterelnöknek, a parlamenti képviselőnek, mint bárki másnak. Azt tudom mondani a kollégának, hogyha én jobboldali ember lennék, akkor engem a mai jobboldali kurzus mint fénylő, erkölcsi, üzleti lángoszlopot hordoznak körbe az országban. Mert azok közé tartozom, akik 17 éve előtte megvettek egy céget, hanem azóta az a céget működtetik, abban 800 munkavállalók munkát adnak, egy fillér adótartozást nem halmoztak föl, miközben, ha hiszi a fiatalember, hanem, de talán engem ismerve ezt a kurzus, el tudja képzelni, hogy mennyi ellenőrzést élünk túl. Ő szerint a privatizációs szerződést és annak teljesítését ez a kormány ellenőrzie, vagy ellenőrizte. ...2011-ben a KEHI által behívott 48 ember, hogy mondjam el végig, behívtak 48 ember, úgy beszélgetünk, jó? Elkezdtem mondani, behívtak 48 ember, 46-an bementek, 2 ember nem jelent meg a vizsgálóbizottság előtt, az egyik ön volt. Úgy beszélgetünk egymással. Miért nem ment el akkor? Akkor még egyszer, fiatalember. Nekem ahhoz még bűn sem kell elkövetni, hogy az ügyészség maga elé citáljon. Az sem. És megnyugodhat a kollega, ha én egyetlen egy forinttal is adósa lennék ennek a kormánynak, akkor ez a kormány engem már börtönben ült. Ha van Orbánnak ellenfele ebben az országban, a kevés számok között én ott vagyok. És higgyél el, senki más nem szeretné jobban, hogy nekem többretegyen, mint Orbán is. Nagyon szeretném, a Magyarországon nagyon sok üzletember lenne. Az nem érdekel. Mennyit fizetnek, hogy itt vagy? Aki nem arra használja fel a társaságot, Mennyit kapsz, hogy itt az vagy? üzleti vállalkozás, Mennyit fizetnek, hogy itt vagy? hogy maga személy szerint felső középosztályban úr életet éljen, de arra használja fel, hogy milliárdokat beruház, hogy egy céget működésben tart és nem lerabol, és egyébként ez a cég, mióta én politikus vagyok, egy megveszekedett fillér állami támogatást nem kap, mert nem pályázhat.
olyan vagyok, mint a másik miniszterelnök, hogy most nem nyeljünk legtöbbet. Van az a kultúra, meg van ez a kultúra. Ha valakinek van szégyelni valója, akkor a jobb oldal szeretett miniszterelnöke, aki amúgy, hogy csak politikus volt, meggazdagodott, én meg mióta politikus vagyok, azóta csak vesztettem a vagyonom.